egyébként hittem a mesében, és most más minden. De itt a vége, fuss el hát véled, egyszer volt, hol nem. Csapdába estem, láncon a lelkem, szabadít. Vendégünk Kádár Barbi, szervusz, örülünk, szia, hogy itt vagy nálunk. Sziasztok! Mielőtt még a klipre és a dalra térnénk, egy kicsit beszéljünk a kezdetekről, hogy honnan is indult a te zenei karriered. Ugye a Kőbányai Zenei Stúdióban kezdtél tanulni. Mi volt a legfontosabb, az első célod zeneileg a zenei pályával kapcsolatban? Hát ugye gyerekkoromtól kezdve szerettem énekelni, és hát én leginkább annak idején még a néptáncos időszakomból kedveltem meg, szerettem meg. A fő célom az volt igazából, hogy minél több tudást és tapasztalatot szerezzek, mert ennek azért így hiány voltam, úgyhogy ez volt a elsődleges és fontos dolog nekem. És megjelent két saját dalod is, ugye a Vágta és az Akarom. Ez volt még 2020-ban, viszont aztán tartottál egy hosszabb szünetet. Ennek mi az oka? Hát ezt kicsit nehéz megmondani. Leginkább talán azt mondanám, mert többen is kérdezték tőlem, hogy hát ilyen nem volt ihletem igazából. Tehát én nagyon fontosnak tartom azt, hogy őszintén tudjak énekelni, és ahhoz, tehát én nem tudok csak úgy énekelni ilyen random dolgokról, valahogy kell valamilyen mélyről jövő dolognak lennie. Ez így talán hiányzott az életemből, vagy nem tudom, elég pont ott volt a Covid időszak, meg ilyesmi, úgyhogy így akkor úgy nem igazán jött. Na de ettől függetlenül mégiscsak van egyfajta kötődés, nem is a három, de mondjuk azt, hogy a második és a harmadik dalod az Adgyerőt között, és még mindig azt mondom, hogy mielőtt az Adgyerőt rátérünk, egy kicsit mesélj a második dalról, mi az a fontos fonal, ami összeköti ezt a két dalt? Hát igen, tehát hogy az Akarom című dalom az ugyan abból a személyből íródott, mint most szintén ugye az Adgyerőt. Akkor az még a kezdetekről szólt, most viszont ugye a végéről, tehát egy ilyen szép keretet adtunk így, adtam én a dolognak. És közben nem ikletett meg ez a személy? A szerelem, a szerelemről? Igen. Én úgy látszik, hogy ilyen szenvedő művész vagyok, és csak a szenvedésről tudok énekelni, úgyhogy nem tudom, lehet, hogy az úgy nem akkor ott valahogy. És hogy élted most meg ezt a szakítást? Mennyire segített ezt feldolgozni, az, hogy megírtad ezt a dalt? Bár ha jól tudom, akkor 10 perc alatt megszületett ez a dal. Tehát maga ugye az első vázlat a dalnak, igen, az egyébként nagyon hamar jött, pont akkor voltam egy ilyen nagyon-nagyon mély ponton, és valahogy azt éreztem, hogy ezt most muszáj kiírnom, és akkor jött sok gondolat. Persze utána nagyon sokáig azért formálódott a dal. Hát nagyon nehéz volt az az időszak nekem. Hát igen, a szenvedés az így ihletet adott, úgyhogy így. A szöveget te írtad, viszont a zenében kaptad egy kis segítséget. Hogyan készült ez zeneileg a végeredmény? Kinek a segítségét kérted? A Szabó Balázs, ő volt, aki segített nekem a dalban. Egyébként így főleg ilyen táv, nem is tudom, hogy mondjam, tehát ilyen távol. Tehát ugye ő Budapesten lakik, én meg Debrecenben vagyok már, és akkor igazából így zajlott, hogy ilyen videócsetes megbeszélések, átküldött egy csomó változatot, és akkor így közösen így dolgozgattunk rajta. Klipet is készítettetek, és itt kulcsfontosságú helyeket láthatunk, ami számotokra volt kulcsfontosságú. Melyek ezek a helyek? Hát igen, a klipben, ami mindenféleképpen kapcsolódik az én érzelmeimhez, az a Debrecen mellett a Vekerító. Annak idején mi ott nagyon sokat találkoztunk, hát ilyen fontos momentumoknak egyébként a színhelye, mert amikor először összejöttünk, akkor is ott találkoztunk, tehát az volt az elsődleges helyszín is. A másodlagos helyszín pedig az egy lovardában játszódik, ami szintén nekem ilyen nagyon fontos szerepet töltött be így a szakítás után, mert az segített így átlendülni a nehéz időszakon.
Hogyha így nézzük, akkor nem volt egyébként nehéz lelkileg újra átélni a videóklip forgatásán keresztül ezeket a pillanatokat, ezeket a helyszíneket újra megtapasztalni? Hát nehéz volt, egyébként nagyon érdekes, mert amikor írtam a dalszöveget, még éreztem, hogy hiányoznak dolgok, és azért imádkoztam, hogy ne legyek már jól lelkileg, mert még mondom, nekem kell az a szenvedés, az az erő, úgyhogy most meg így utólagosan már azért ezerszer jobban vagyok meg minden, de igen, a mai napig azért így persze ez egy rossz emlék, tehát azért valljuk be. De mondhatjuk, hogy hát most újra erőre kaptál, mik a terveid a zenei téren? Hát vannak amúgy most terveim, igen, ennyi év kihagyás után most ez így teljesen így adott nekem egy ilyen kis lendületet, úgyhogy már gondolkozom a következő saját dalon. Nagyon remélem, tehát hogy ezzel a, úgy érzem, hogy mindig amikor jönnek ezek az új-új dalok, új tapasztalások, így közelebb kerülök saját magamhoz is, úgyhogy bízom benne, hogy a következő dal, ami majd jönni fog, az még inkább majd önmagam lesz. Köszönjük szépen, hogy eljöttél, és hogy ilyen őszintén meséltél nekünk erről a dalról. Köszönöm szépen a meghívást, örülök nagyon.